Szép dolgok. A hosszú, még a rendben. Bár felhajzott még a gyorsban. S mind fölebb, és mindig fényesebben a serény nap dél felé mutat. Hasztalan vár, vértes belsejében nyugszik a vad, hűs forrás tövében. A vadász még nyesben nincs sokáig, alkonyattól vár szerencseját. Vár feszülten a nap áldozáig, s így a vár szerencse megjelent. Ah, bennem vad, könnyű kis pillangó, s szép sugárlá röptek én csapó. Torka lepke, szép arany pillangó, lepj meg engem, szállj rá, kis madár. Vagy vezess el, merre vad szállandó, ahol a nap nyugodóba jár. Szól, s irányik, s mint az ősz futása, könnyű, s játszik a lány idomása. Istenemre, szól felszökelve a vadász, ez már király volt. És legottan minden mást feledve, hívve a lányokán marad. Ő a lányért, lánya pillangóért, versenyeznek tündér kedvtelésért. Megvad, így szólt a leány örömmel, elfogván a szállító levét. Megvagy, így szólt a vadász gyönyörrel, a leányra nyújtva jó kezét. S rezzent kézből kis villamú elszáll, a leányra szép szem sugaránál. Áll le még az ősz petelmi háza, éve még a régi harcfia. Áll a ház még, bár fog gazdagsága, s telt pohárnál az ősz maga. A sugárlány körben és a vendég, láng szemében csábító varázs éli. S hunagiért, a kidőlt dicsőért, a kubát már felvillantanak. Ősz vezére, s ahon nagy nevéért, a vén bajnok könnyei nyújtanak. Most könnyűi, vére hajdalában, bőven omlott, nádoros szomában. Hunyt vezérem ifjú szép sugára, szól az ősz most, éljen a király. A vadásznak vér túl arcára, s még kupája illetetlen áll. Illetetlen méltóod kupádat, fogd föl gyerne, és kövesd apádat. Mert apád én kétszer is lehetnék, és ha itt a, az mincenkekért. De addig ember, akit én említék, nem talált meg ő jó hősidért. S illetődve, s méltóság szemében, kér az ifjú, tölt pohár kezében. Éljen hát a hős vezér hangzatja, addig éljen, míg a honnak ér. De szakadjon élte pillanatja, melyben attól elpártolni vél. Egy király se inkább, mint hitetlen, nyugan éppen a rossz, s tehetetlen. S mind zajosban, mindig hevesebben, vigbeszéd köz, a gyors óra ment. A leány a hívvel, és hívebben bámul a lelkes idegent. Vagy ki ő, és merre van hazája? Gondolál, de nem mondott a szája. Téged is, te erdők szép virága, üdvözülve tisztelte pohár. Hozzon Isten egykor fel Budába őszapáddal, a vadász elvár. Fent lakozva a magas Budában, lehet engem Mátyás udvarában. Szól, s búcsúzik a vadász, rivalva inti őt a kürt hang. Menni kell. Semmi szóra, semmi bíztatásra nem maradhat vendégünkkel. Emlékezz-e visszatérni hozzánk, jó vadász, ha meg nem látogatnánk. Mondd a szegényen szép ilomra, állván a kis csarnok végső lépcsőjét. S honlokán az ifjú megcsókolnánk, útnak indul a hold éjjelén.
rendes a ház, ah, de nincs nyugalma. Földveré azt, szemben a tarma. Fölbetert nincs bájos unokára, látogatni mentenek munkát. Minden lépten ő a fag csodája, meg sok újat meglepetben állt. A leányok titkon édes újra jövetén vár szép találkozó. S van tolongás, s új öröm utában, győzelemből várják a királyt, aki Bécset vívó haragában, vérbosszút a rossz szomszédon állt. Vágyban és sok hűszem ellenével, nem nyílt még szép maga képe. Hol van ő, a nyájas ösmeretlen? Mi is szerencse fordult életén? Honnan? Vagy tán messze költözöttel jár az őzet hűvös rejtetén. Kérdi titkon aggó gondolattal, s arca majd éj, majd szívében elhagy. S felrobognak hadvészültek éppen, új lakíts a megvédült garák, s a király jő fölség érzetében, környékezvén a hős papák. Őszreterdi ösmer vendégére, a király az áldás életére, fény nevére, áldás életére, felkiáltja minden műanyag. Százszorozva visszaszeg nevére a hegy és völgy és a zárt falak. Halobányom, ófehér szobornál, szép ilonka némán és merőn álló. A vadászhoz Mátyás udvarában szép leánykám elmegy. Jobb nekünk a vértes vadonában, kis tanyán, hogy nyugodalmat áll. Szól az ősz jól sejtő fájdalommal, s a bús pár megy, gond is mutott tanulban. És ha láttál szépen nőtt virágot, elhajolni belső valamit, úgy hajolt el félvén a világot szép idomra, titkos gondolat. Társasága lánzó érzemények, kínos emlék és kihalt remények. A rövid, de gyötrő élet elfogy, szép ilonka a hervad sír felé. Hervadása millió múlás volt, ártatlanság képe, s bánat. A király jő, s áll a puszta házban. Ő nyugosztott. Ő is hazám.